Sziasztok, én King vagyok, és ebben a videóban megmutatom, hogy miket kaptam szülinapomra. Most kezdjük is. Ha valamit megtalálnék, akkor mutatni. Nagymamámtól kaptam cukrot. Egyet most nézem gyorsan. Bocsi. Jó, kaptam egy ilyen tollat. Smiley. Ilyen különböző smiley. Jó, na most kaptam egy emojis füzetet. Most éppenséggel nem találok. Nővéreméktől egy fehér cipőt kapok. Mert hogyha itt lesz, akkor lesz #2, mert még akkor folytatom. Au. Jó, menjünk. Virág. Csoki. És ez nagyon húzós. Jó? Ebben volt 11 máfia, úgyhogy van 11 ilyen forma. Ugye, azt a nagy virágot. Ott van egy kicsi. Ez. Ebben voltak a muffinok. Kaptam ilyen csillagszórót. Meg egy nagy tábla csokit. Jó, nézzük. Jó, most kijöttem ide a teraszunkra. Ott van a cicám. Szia! Szia, cicám! Hát ennyi volt a mai videó. Megyek közben is találkozunk. Sziasztok!